Most Laci barátunk bemutatja, hogy hogyan készül a... Milyen tojás ez? Ez a csipkézett tojás. Csipkézett tojás. És mióta foglalkozol ilyen tojás csipkézéssel? Körülbelül olyan... 10 éve? Körülbelül? De csak húsvétkor csinálom, amikor keletje van, egyébként máskor csak oktatom gyerekeknek. Általában iskolákban meg szoktak hívni, és akkor gyerekeknek oktatom. Nagy locsolkodás van Mezőkövesden, és ezért gondoltam, hogy az én ötvös szerszámaimmal, hát ha tudok valami olyat csinálni a tojásokból, amit más még nem csinált, vagy pedig ha csinált is, én is meg tudom ezekkel a szerszámaimmal csinálni. És akkor így jött elő, hogy tojásokat kicsipkézem, és akkor fogom a műszeremet. És mi ez a szerszám? Ez egy ilyen kis maró. Fúró maró fej. Praktikerbe is lehet kapni, de ez a reklám helye. De az egyik boltba vásároltam. Nek hívják. Most ott lehet egy olcsón kapni. Ezzel fajtával még nem találkoztam, ez akkumulátoros, úgyhogy ez kézbe lehet fogni, és akkor ez szépen megy. Lehet a gyorsaságot fokozni. És ez 12 voltos. A tojást befogjuk a markunkba, úgyhogy ne érjen semmihez, tehát nem az asztalra vagy bárhova nem tudjuk letenni, mert hogy felvegye a tojás ugyanazt a rezgést, amit a fúró rezeg, ezért kell mindig marokban fogni. Fogjuk, odaillesszük merőlegesen a tojásra a fúrót, picit megnyomjuk, és akkor ki is van fúrva. Tehát bepöttyezzük, hogy hol fogjuk kifúrni. Általában úgy szoktam alsó, felső részt megpöttyezem, utána tehát a négy pötty megvan, és utána megpróbálom úgy megfelezni, és akkor így szinte egy szabályos kör lesz belőle. Ez lesz egy sor fúrás, akkor jöhet a következő sor, amiből egy ilyen levélformát fogunk majd kialakítani. A dokumentum szerint a MÁV útcsoportban, hogy lényeg, hogy egyes gyönyörű, szépen meg legyen csinálva, csak most körző nincs nálam, tehát nem tudom olyan szépen megcsinálni. És ezt kitől tanultad? Ezeket a mintákat? Magam jöttem rá. És ez valamilyen népi motívum? Tehát ez a helyi? Nem. Vagy ilyen saját tervezés? Inkább saját tervezés, mert ezt azért népi motívumban nem lehet beilleszteni. De mondjuk ezek a minták, tehát a népi motívumokból merítettem azért mindenképpen. De nem lehet rá mondani a mintákra, hogy már pedig ez erdélyi, ez emilyen, amolyan. Gyere tojást csipkézni. Egy film, ami sokkor, hogy a politika... A politika is megy. Hát itt a tévében. Ja, itt a tévében? Sok film. Hát, nem a negatív egy kis türelemjáték, de megéri.
Általában a legutolsó furatnál szokott tető menni. Amiket felrajzoltam, azoknál a pontoknál szépen egy furatot teszünk. Ugyanúgy ide egy levelet rajzoltam, de ott is csak egy pontot teszünk első alkalommal. Majd azt megmondom, hogy miért, mert ez csak egy vezető pont lesz. És akkor ezt a pontot fogjuk majd kialakítani egy másik fúrófejjel levél formára. Itt a leveleknél csak a bepontozom, egy vezető pontot teszek bele. És mi ezt kellett volna földre? Hogy azokat a... Hát, hogy egyenletes legyen. Na jó, megcsináltam szemre, de nem annyira egyenletes. Akkor meddig bekarikázom, hogy meddig menjen majd a levél vége, honnan induljon pontosan. Az egyenletesség. Na, te nem próbálsz megedni? De miért próbálsz? Vagy már profi, neki már meg sem pozdálna baj. Igen, mert sokan filmeztek is ott Mezőkövesden. Az ATV-be benne voltam, természetesen Kövesdi TV-be. Több helyen voltam már. És meg tudják tanulni könnyen, aki megpróbálja. És a tyúk tojás az nagyon kicsi. Vagy hogyan lesz ilyen fehér? Lényegében azt nem mi intézzük, se te, se én nem intézzük, hogy fehér legyen. Maga egy tyúk csinálja, hogy fehér lesz, eleve úgy csinálják. Mikor vége, megcsináltál mindent, akkor fogod a tojást, egy negyed órári tiszta hipóba kiveszed, és akkor ilyen szépen kijön a belső hártya. Most teljesen más a feje. Ez már egy ilyen szív alakú a fej része, és ezzel megpróbálok egy levélformát megcsinálni. Először úgy szoktam, hogy kinagyítom a kis tyúkot. Akkor, mint hogyha egy ecsettel festenék, úgy kell dolgozni, és akkor úgy szépen kimarni egy ilyen levél formára. Figyelve, hogy ez a központi look, ez a középső look, ez legyen a közepe, és a levél végig arra szűküljön. Szeret a marófej elkólincálni mindenfelé, úgyhogy arra figyelni kell, hogy egy irányba menjen. Nem kell félni attól, hogy összetörik a tojás. Fogni, szorítani csak azért kell, hogy kézbe legyen, tehát nem kell megnyomni. Ugye? Fogni. Csak azért, hogy együtt mozogjon a kép, a tojás meg a fúró. És ha netán összetörik, akkor sincs baj, akkor elő kell venni az orosz bobócnak a jelszavát, hogy van másik.
körbe-körbe. Tehát lényegében egy ilyen egyszerű mintát tettem rá, egy középső kör, és akkor úgy levél sor. És hogy hányféle mintát szoktál? A minta az végtelen. Mint a fantázia.